állat földön is égen, megbújik rejtekén át sűrűjében. Békéjüket őrzi egy titokzatos nép, tudod-e, hogy kik azok? Ők a legjobb! Gyógyfüvek tudói, sebek gyógyítói, égi paripáik, a nádtenger rigói. Lengemesék. A szövetség. A harácsok titokban elfoglalták a magára hagyott fűzfát. Vilkó cselét követve a lengék visszafoglalták a nagy fűzfát, és foglyul ejtették a harácsokat. Csak Pumpedli, a harácsvezér bujkált egy darabig, de végül őt is elfogták. Sólyom király nagy fejmosást tartott a harácsoknak, amiért munkahelyet csak fosztogatnak. Ám büntetés helyett szabadon engedte őket azzal a feltétellel, hogy többet nem jöhetnek a szigetre. Ahogy hűlt az idő, egyre több állat készülődött a téli álomra. A nádi rigók is útra keltek, csak tavasszal térnek majd vissza. A halak lehúzódtak a tó fenekére, a teknősök és gőték a partmenti fövenybe vagy az iszabba ásták magukat. A kecskebékák is egyre lassabban mozognak, ideje, hogy ők is elvermeljék magukat. Nézd, hogy süt a nap, ma még játszhatunk. Én már nem tudok, Vilkó. Tavasszal újra találkozunk. De az még olyan messze van. Hamar eltelik, meglátod. Hiányozni fogsz. Szép álmokat. Már most várom a tavaszt. Vilkó mélyet szippantott a friss levegőből, és már hazakészülődött, amikor érdekes kupacot vett észre a fűben. Távolról úgy tűnt, mint egy icipici sűn. De amikor lehajolt, látta, hogy egy különleges szőrös magsapka. Éppen akkora volt, hogy kényelmesen a fejére húzhatta. Nem csúszott a szemébe, de zöld haját teljesen eltakarta. Bebarnult a hajam. Úgy nézek ki, mint egy felnőtt. Hol egy tükör? Hatalmas ugrásokkal szaladt le a vízpartra, hogy a tó tükrében megszemléje új parókáját. Az ágas-bogas magsapka pont úgy festett, mint egy borzas lengehaj, amely régen nem látott fésűt. Mi történt a hajaddal, Vilkó? Csak nem barnult be! Neked elárulom az igazságot, de pszt, a többieknek ne szólj róla. Kíváncsi vagyok, rájönnek-e a turpisságra. Nagyon jó! Honnan szerezted? A tölgyfa alatt találtam, de ez titok. Megyek és megmutatom a többieknek. Azzal elindult, hogy megsétáltassa új sapkáját a nádtengeren. Hiszek a szememnek. Vilkó haja barna. Ezt azonnal el kell újságolnom a lengéknek. Na hiszen, lesz meglepetés. Ruca lelkesen vitte a hírt a lengék téli szálláshelyére. Mire Vilkó megérkezett a nagy tölgyfához, már kisebb fajta csődület várta a tisztáson. De jó neked, Vilkó! Megtörtént a csoda! Ideje volt már. Előbb-utóbb minden ifjonc haja bebarnul. Megfoghatom. Mindent a szemnek, semmit a kéznek. Ez nekem gyanús. Szerintem befestetted. Egy ujjal sem nyúltam hozzá. Akkor hogy barnult be 10 perc alatt? Csoda történt. Nem csapsz be minket? Nem hát! Mocsári Miki nem nyugodott meg. Nehezen hitte, hogy ilyen gyorsan megváltozott Vilkó hajszíne. Addig-addig kerülgette a barátját, amíg Vilkó végül megelégelte a tréfát. Most mennem kell, viszlát! Sejtettem, hogy csaló vagy! Nem vagyok.
mégsem ez az igazi hajad. Mondtam én, hogy az? Csak felvettem az új sapkámat. Egész jól áll. És jó meleg is. Tavaszra pedig talán tényleg bebarnul a hajam. De most tényleg mennem kell. Vegyél sapkát, nehogy megfáz. Nyugi, haver, ne parázz! Gizda vagyok, a Csobogótóból. A hattyúk szerint te vagy a harácsok főnöke. Ide figyelj, nagy okos, volna egy ajánlatom. Megtetszett nekük ez a kis tó, ezért néhányan átköltözünk ide. De az öltöpörtjük az utunkban vannak. Állítólag ti sem bírjátok őket. De nem ám. Együtt elűzzük a lengettyüket, aztán osztozunk a tavon. Nem olyan könnyű azokat elűzni. Éberek, harciasak, és nagyon jól céloznak. Ezért kell szövetséget kötnünk. Ha egyszerre támadunk, esélyük sem lesz ellenünk. Mi a szigetet akarjuk, és a lengék téli szállás helyét. Rendben. Nekünk a nádas kell, meg a tó. Hideg van itt. Nem fűtesz? A lengéknél halomban áll a tűzifa. Mikor támadunk? Alaposan felkészülünk a rohamra. Majd értesítelek.